A magyar történelemben meghatározó katonai szerepet kaptak a hajduk, akiknek a nevét a mai napig számos településünk és közigazgatási egységünk, helységnevünk őrzi. Nem véletlenül. Ebben a videóban róluk hoztam néhány érdekességet. A tolvajló népek. A hajdúk eredetileg fegyveres marhahajcsárok, marhapásztorok voltak. A szó eredetével kapcsolatban a nyelvészek és a történészek is vitatkoznak. Az oszmán törökök ezt a szót használták általánosan a magyar gyalogos katonákra, a szláv nyelvben maga a szó egyébként tolvajt jelent. A magyar nyelv esetében vélhetően a hajtó szóból ered annak etimológiai magyarázata, hogy a hajdú hajtja a szarvasmarhákat és mellette a fegyverével őrzi azokat. A lengyelek ugyanakkor hajdunak nevezték az oldalukon harcoló bojárokat. Az elsők. A hajdúk magyarországi megjelenése a 15.-16. századra tehető. Ez a sajátos társadalmi csoport részt vett az 1514. évi parasztlázadásban, több hajdú is Dózsa György seregében szolgált. A marhahajcsárok száma a 16. századra drasztikus mértékben növekedni kezdett, ugyanis a török terjeszkedés számtalan település számára hozta el a pusztulást az Alföldön. Az értékes marha állomány csak felfegyverkezve lehetett megvédeni, ha azt akarták, hogy a marhákat egy exportút vagy egy legeltetés során megakadályozzák az eltulajdonítását, vagy a csorda megsemmisítését. A katonáskodók. A 16.-17. századra többféle hajdúcsoport alakult ki a három részre szakadt Magyarországon. A királyi hajdúk végvári katonai szolgálatot láttak el havi 2 forintos zsoldért cserébe, ők a magyar király szolgálatában álltak a királyi Magyarország területén. Ők olyan 6-8 ezeren lehettek és rendkívül hatékony katonai erőt képviseltek. Gyalogosokként nem riadtak vissza a szúró-vágó fegyvereken túl, a tűzfegyverek használatától sem. A fosztogatók. A három részre szakadt Magyarországon a hajdúk másik csoportja, a szabad hajdúk csupán előre meghatározott feladatokra voltak hajlandók a megbízó számára szerződni. Ha érdekük úgy kívánta, fegyveres erővel akár fel is lázadtak, nem kímélték a falvakat, városokat sem. A Magyar Országgyűlés számos alkalommal kitagadta a szabad hajdúkat, és a hajdúk jó része még azt is letagadta, hogy magyarnak született. Közülük sokan külföldre szerződtek zsoldos katonának. Ilyen volt Heinrich von Dampierre későbbi császárnagy 2500 fős lovas hajdú csapata, amivel véres harcokat vívott a 30 éves háborúban. Iratos hajdúk. A hajdúk között megemlítették a három részre szakadt országban az iratos hajdúkat. Ők kifejezetten a végvári katonai szolgálatra szegődött gyalogos katonák voltak. Az elnevezésük abból ered, hogy a fizetésüket megelőzően mustrán estek át, vagyis megszemlélték az ő személyét, a lovait, a felszerelését, majd a nevüket és a tisztségük után járó fizetést egy füzetbe beleírták. Ezt nevezték mustralajstromnak. A felderítők. Mivel a hajdúk öltözéke pontosan olyan volt, mint bármelyik jobbágynak a Magyar Királyság területén, ezért pontosan alkalmasak voltak arra, hogy akár ellenséges területen is kémkedjenek, hiszen többségük nem látszott egyáltalán katonának. A törökök elleni harcokhoz jellemző volt, hogy a határra küldték őket, hogy felderítsék az ellenséges csapatok mozgását, a három részre szakadt országban pedig a hódoltság területéről származó hajdúk gond nélkül tudtak közlekedni ellenséges területen belül annak érdekében, hogy sikeresen felderítsenek stratégiailag fontos pontokat. A német katonákkal szemben a hajdúk jellemzően alul maradtak, a más hadnem nem vonult fel mellettük a harcban, ugyanis a hajdúk puskái csak 100-120 méteren belül tudtak eltalálni bárkit is,
míg a német tüzérek 200 méterig is gond nélkül eltaláltak. Pikát és lándzsát nem hordtak a hajdúk, ezért ha egy lovasroham érte őket, pillanatok alatt felmorzsolhatták a teljes csapatot. Jobb kezükben szabját, bal kezükben fokost használtak, így harcmodoruk rendkívül helyi és időigényes volt. Ezért került sor később egy lovas hajdúkból álló csapat megszervezésére is. A sereg. Bocskai István az a nemes volt, akit egy koncepciós per során megfosztottak vagyonától, és politikailag is ellehetetlenítették annak érdekében, hogy érdemben védekezni tudjon a vádakkal szemben. Bocskai válasza egy Habsburg ellenes felkelés megszervezése lett, aminek lebonyolításához meg tudta győzni Dampierre lovas hajdúit, hogy álljanak mellé az ügyben. 1604-ben ezzel vette kezdetét a bocskai felkelés, és a hajdúk egy nagy hadseregként mind Bocskai István mögé álltak. A nemes marhapásztorok. 1605. december 12-én Bocskai István egy ünnepélyes okiratban jelentette be a hajdúk letelepítését. Ez a gyakorlatban annyit tett, hogy a felkelésben részt vett marhahajcsárok nemesi címet kaptak, és családostul lelettek telepítve Bocskai saját birtokain, amiket a hajdúk részére átadott. Ez 9254 hajdú megjutalmazását jelentette. A letelepedésük főleg mezővárosoknál valósultak meg Erdély és a Partium határában, így számos település a mai napig őrzi a hajdúk emlékét, valamint Hajdú-Bihar vármegye sem véletlenül kapta a mai megnevezését. A későbbi erdélyi fejedelmek már hajdú telepeket hoztak létre, amik az erdélyi és a partiumi török határt védték a betolakodókkal szemben. Közel 150 ilyen telep működött. A 18. századra történik meg, hogy a földesurak felszámolják teljes egészében a hajdú kiváltságokat, és jó részük, ha bár szabadparasztként művelte a telkét, többüket újra jobbágysorba taszították. A címeresek. Bocskai István, amikor letelepítette a hajdúkat és külön kiváltságokkal ruházta fel őket, számos hajdú csoportosulásnak még címert is adományozott erdélyi fejedelemként. Általánosan kaptak a hajdúk egy közös címert, külön a lovas hajdúk, valamint hajdú családonként külön-külön címereket is adományozott Bocskai. Hajdútánc. A magyar folklór egyik meghatározó és ismert eleme a hajdútánc, ami vélhetően tényleg a fegyveres marhahajcsároktól eredhet, hiszen a táncot népviseletben, fegyverrel a kézben kell ejteni. 1553-ban említették először ezt a szokást a történelemben, és fegyveres pásztortáncként jellemezték. Olykor páros táncként számoltak be róla, valamint arról, hogy egy asszony is tudott hajdútáncot járni. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!